két fontos dolog, amit még az amigurumizásról tudnod kell. Az egyik az, hogy a legtöbb esetben spirálban horgolunk, tehát ha a minta külön nem jegyzi ezt meg, akkor nem zárjuk le a sort, hanem folyamatosan megyünk körbe-körbe. Ezért nagyon fontos, hogy mindig tudd, hogy honnan indulsz. Ehhez használhatsz például sorjelölőt, biztos tűt, egy darab cérnát, vagy bármit, ami neked jól esik, és ami még nagyon fontos, hogy főleg olyan sorokban, amikor szaporítanod, vagy fogyasztanod kell, akkor mindig számolj, mert különben sose azt a figurát fogod kapni, amit a minta leír. A sorjelölődet mindig tedd az utolsó, vagy a legelső szembe, ahogy neked kényelmesebb, az a lényeg, hogy te tudjad, hogy ott kezded, vagy ott fejezed be. Holnap várlak a következő leckébe, szia!